Szevasztok, üdvözöllek benneteket, srácok! Egy kis multiplayer gyors tarpaló. Hogyan játszunk kooperatívban SnowRunnerben? Nagyon egyszerű, srácok. Tehát először is indítunk egy kópot, a start kóp. Itt ki kell választani, melyik mentéssel szereznék. Akár hogyha én hostolom, vagy akár én csatlakozom, akkor is ki kell választani, hogy melyik mentésemet akarom használni. Ha ez megvan, akkor utána van az, hogy vagy én hozok létre egy játékot, vagy csatlakozok egy barátom játékához. Ha csatlakozni akarok egy barátom játékához, ez általában csak akkor működik, ha a másik pontosan ugyanarról a platformon játszik, mint mi. Én epikes vagyok, tehát én például csak, ha itt több ember megjelenne a listán, csak olyanhoz tudnánk csatlakozni, aki epikes, ezt kipróbáltuk már, mert a Steam-es barátaimat is kijelezte a lista, de nem tudtunk hozzá csatlakozni, erre van más mód. Tehát ez csak ugyanazon platformok között működik tökéletesen. Akkor ugye van a Find Game, tehát keressen egy játékot, ez akkor működik, tehát hogyha ismeretlenekhez akarunk csatlakozni, akkor keres egy publikus, mondjuk úgy szervert, hanem hostot, és akkor hozzá csatlakozunk annak a játékához. Van egy új dolog, ez a crossplay blocklist. Elvileg ide rakhatunk blokkolt játékosokat, de ez nem tudom, ez egy új dolog. Nekem ilyenre például nincs szükségem. Illetőleg a Connect Season by Code. Ez azt jelenti, hogy úgy tudunk csatlakozni cross-platform esetén egy meghívókód segítségével egy másik játékoshoz. Hogy ezt hogy tudjuk megszerezni, ezt is meg fogom mutatni mindjárt. Szóval, beírjuk ezt az ötjegyű kódot, nagyon egyszerű, legtöbb esetben kisbetű szám, slusz, megmondja a barátunk, beírjuk, rányomunk, hogy Enter és Connect. Ennyi az egész. Na jó, van, hozzunk létre egy játékot, Create Game, tehát mi leszünk ilyenkor a host. Nos, ha privátra tesszük, ugye akkor csak azt tud játszani, akiket mi meghívunk, ugye ez logikus, ha publikusra tesszük, akkor érdekes módon, hogy nem tudom bekapcsolni, hogy legyenek módolt járművek, vagy mód térkép például, de ilyenkor akárki csatlakozhat hozzánk, tök ismeretlenek is. Hát jobb a privát általában. Beállíthatjuk, hogy hány játékos legyen, maximum 4. Ugye minimum 2, de ha 1, akkor az már nem kooperatív. Ezzel általában itt szoktuk hagyni, hiszen úgyis az játszik velünk, akiket meghívunk, akkor mindegy. Illetve be lehet kapcsolni, hogy használunk-e valamilyen módot a játékban, nem csak trackot, hanem bármilyen módot. Ha ezt bekapcsoljuk, hogy on, akkor ezeket engedélyezni fogja a játék. Viszont, hogyha egy barátunk akar így csatlakozni hozzánk, hogy nekünk vannak módolt járműveink, és nála jól működik a mód brófszer, akkor ha hozzánk akar csatlakozni, a játék felajánlja majd neki, hogy le fogja tölteni azokat a módokat, amiket mi használunk, és általában ezt le is tölti, be is kapcsolja, és akkor fog hozzánk csatlakozni. Ha nem, akkor valószínűleg rossz neki a mód brófszer. Keresője hibás, aminek a javítására ugye van egy oktató videóm, a tippek és tanácsok a szem 5. része. Oké, gyerekek, ha ez megvan így, tehát privátra állítottuk, beállítottuk a játékos számot, bekapcsoltuk, hogy legyen módolt jármű, vagy ne legyen módolt jármű, akkor lehet utána indítani a kooperatívot. Most nem keresi a szobát, hanem tulajdonképpen most hozza létre, tehát tulajdonképpen elindítja a játékot, de úgy, hogy online bárki tudjon hozzánk csatlakozni. Úgy, pont kávézok, reggel van. Csak jó az a kávé. Tehát, mondom nektek, ha barátaink vannak játékban, akkor is ugyanazon platformon játszanak, mi, akkor ők tudnak hozzánk csatlakozni. Ellenben, hogyha crossplay-et akarunk játszani, akkor először is, ha megjelenik az eszket, akkor megjelenik alul egy ilyen, nem csak az, hogy futómód, hanem hogy Manage Party. A C betűt megnyomjuk, és akkor rögtön itt van, rögtön bal oldalt fel lehet látni, Cross Platform Indit kód. És ez az ötjegyű kód az, amit meg kell adnunk, egy barátunknak.
amivel meg szeretnénk hívni. És hogyha nem akartok írogatni, mert 5 számjegyet vagy betűt nagyon nézem leírni, akkor megnyomjátok itt az X-et, akkor ez ugye copy invit code, és akkor Ctrl V-vel bárhol be tudjuk másolni utána. Ennyi az egész gyerek. Ennyire mocskosul egyszerű a dolog, és akkor utána tudnak hozzánk csatlakozni. Ha nem, akkor bármi ilyen probléma állhat fönn, lehet esetleg elérési probléma, ez már inkább az internet problémája, de térjünk gyorsan vissza a menübe. Ilyenkor egyébként, ha kilépünk a kooperatívból, akkor kapunk egy eredménytáblázatot, aztán ezen mindenki hegyezheti a akármi csodáját, hogy ki a jobb. Szóval, van egy olyan, hogy beállítások, és a beállításokban, gyerekek, itt van, hogy crossplay mód. Ahhoz, hogy működjön a crossplay mód, ehhez ezt be kell kapcsolni, ha off állapotban van, akkor nem fog működni logikusan, akkor nem is lesz ilyen invit kód egyébként a létrehozott hostnál. Tehát ezt mindig be kell kapcsolni. Szóval, ennyi az egész, gyerekek, azt hiszem elég egyszerű, ugye? Tehát start coop, kiválasszuk, hogy melyik mentést akarjuk használni, ez fontos, és akkor utána, ahova szeretnénk menni, az fog történni. Na jó van, gyerek. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket. További kellemes napot nektek. Sziasztok!